Akinek a tudás megszerzése drága, nem számol a tudatlanság költségeivel, vagy nem ismeri a képzési pályázatok nyújtotta lehetőségeket. Az Európai Unió képzési pályázata révén most akár önerő nélkül teljesen ingyen juthat hozzá nagyértékű képzésekhez, tréningprogramokhoz munkatársai számára. Amennyiben az önvállalkozása mikro, kis vagy közepes méretű, és már rendelkezik nyertes vagy legalább beadott gazdaságfejlesztő pályázattal, melyben eszközöket és egyéb szoftvereket szerezhet be jelentős támogatással, akkor lehetősége van 100%-os támogatási intenzitás mellett alkalmazottai képzésére. Minden oktatásba bevont munkavállalóra 300 000 forintnyi keretet biztosít az ön számára ez a pályázat. Kiemelendő, hogy ez egy vissza nem térítendő támogatás, vagyis nem kell visszafizetni. Ezt arra kapja a vállalkozása, hogy a magyar szervezetek felzárkózzanak az uniós országokhoz. Mire elegendő ez a keret a Fürkész Holdingnál? Például alkalmazottai idegen nyelven alapszintről a társalgási és levelezési szintre juthatnak. A vállalkozás értékesítői új technikákat és különleges értékesítési megoldásokat sajátíthatnak el, ami révén jelentősen növekszik a vállalkozás árbevétele. A vállalkozás új stratégiai irányt vehet fel, ami tapasztalataink szerint jelentősen növeli az árbevételt és a nyereséget, miközben a folyamatok újraszervezése révén jelentős költségcsökkenés is elérhető. És még sorolhatnám a lehetőségeket, de a Fürkész Holding egyik ingyenes szolgáltatása, hogy felméri azokat a fejlesztendő területeket a vállalkozásán belül, amelyeket fejlesztve a lehető legnagyobb eredményt érhetjük el a rendelkezésre álló idő és források felhasználásával. Vállaljuk továbbá, hogy a pályázat minden szervezési feladata úgy valósul meg, hogy az a lehető legjobban illeszkedjen a vállalkozás életébe, ezáltal nem csak nyertes, de sikeres pályázati programban lesz részük. Remélem ön is él ezzel a kiváló lehetőséggel.